Ebbe a terembe Chiang Chen-chi munkáját látjuk, ez egy fotósorozatból áll, és egy videó dokumentációkból összeállított filmből is. Itt egy tajvani társadalmi témát kutat, ami nagyon fontos mostanában, ugyanis a tajvani férfiak 30%-a nem talál magának tajvani feleséget. Ez azért van, mert a tajvani nők egy ideje már többet tanulnak, jobb munkájuk van, mint a férfiaknak, és igazából azt a pénzt, amit megkeresnek a munkájukkal, azt saját magukra akarják költeni, tehát egy ilyen teljes emancipálódási folyamat kezdődött el. Viszont másik oldalról pedig a családvállalás, ami nem lenne összeegyeztethetetlen ezzel az emancipálódási folyamattal, az Tajvanon még mindig egy nagyon patriarchális mintába szorul bele, és a házasság és a gyerekvállalás azt eredményezné, hogy a nők otthon maradnak, nevelik a gyerekeket, és hogy csak is a férfi a család fenntartó. És ebbe a sémába nem hajlandóak belemenni a tajvani nők. Emiatt nagyon sok tajvani férfi házasságközvetítő cégeken keresztül keres magának, és talál is magának, főleg Dél-Kelet-Ázsiából feleséget. Kínából, Kambodzsából, Vietnámból, és az ebben a teremben látható 4 fotósorozat és a film gyakorlatilag ezt a folyamatot dokumentálja, ami nagyon-nagyon megterhelő és érzelmileg egy nagyon nehéz kérdést feszeget, hiszen ezek a férfiak ugye a házasság közvetítő cégeken keresztül egy nap alatt 60-70-80 nőt néznek végig, kiválasztják a feleségüket, másnapra elkészül az esküvői ruha, össze is házasodnak, majd visszaviszik Tajvánra a feleségüket, aki ugye nem beszéli a nyelvet, nehezen integrálódik, nem talál munkát, aztán jönnek a gyerekek, és aztán valahogy el van a feleség, de hogy ez egy kulturális sok is a nő számára, egy érzelmileg nagyon megpróbáltató helyzet, és maga az egész folyamat is rendkívül gusztustalan, hiszen a nőket gyakorlatilag így castingolják, és aztán elindul egy ilyen papírmunka, ami hát a fotókból kiderül, hogy gyakorlatilag szinte inkább ilyen vállási folyamatra vagy procedúrára emlékeztet az egész. 2 idegen áll egymás mellett, nem néznek egymásra, nem nyúlnak egymáshoz, és a csók jelenet is a házasság kötéskor egy rendkívül szánalmas, elszomorító és természetellenes jelenetnek tűnik.